3 napja vagyok ébren. Hogy mehettél el innen, nem értem. Te voltál az utolsó esélyem. Neked is ennyire fáj, remélem. 2 hét múlva lesz a temetésem. Nem gondoltad, hogy ez lesz, de én sem. Lehettél volna a feleségem. Azt hittem, hogy szerettél, de mégsem. Egyedül kocsikázok, megyek, amíg látok. Néha kicsit rágondolok, de mit csinálok? Felejteni kéne sok hazugságot. Te már túl vagy rajtam, gratulálok. Rajta, baby, menekülj előlem. Hagylak élni, egyedül lesz könnyen. Tépd ki a szívemet belőlem. Nekem úgy sem kell. 1, 2, 3, viszlát. Többé nem lát.